Mi a harag? Mi a hamarabb megszólalt? Olyan már 12 van. Lehet, hogy lentebb kell vennem a fényt. Távolra megyek. Távolról legalább az ő, legalább nálunk lehet hallani. Visszhangon szól amúgy, nem hangon. Mert ez a nagy harang, mert három harang lakik amúgy. Mert van a kisebb, a közéső és a nagy. Mert mondom, hogy kettő harangot szoktak használni szemmisére. Beharangozásra. Kettő harangot. Középső meg a nagy. Álmok a fisz. Inkább kimenjek másik templomban szerintem. Igen. Kisza? Ha nincsen gyújtósod, az erdőben vagy, de van nála chips, meg egy öngyújtó, akkor tudsz tüzet gyújtani. Megmutatom, hogy. Ez a füstöd is. Csúcsics! Na, kész van. Na szóval, ha tetszett a videó, akkor ne felejtsétek el feliratkozni a csatornámra, a csatornámra kell meg zsók ledállni, és még ne felejtsétek el még feliratkozni rá is. Miért? Köszönjük teljesen a figyelmet, ha tetszett, like, iratkozzatok fel, én Zsoknáli voltam. Sziasztok!
hogy... Kész. Ezt ne dobdod el, ne dobdod el, majd elrakom. Azért mondtam, hogy csak lőd el. Itt az idén szól a középső hangszúr. Hogyha valaki fingik, akkor tovább ne erősít, tovább ne erősít, ne erődjetek, mert akkor lehet, hogy beszarsz. Nem a kazuligus szólalt meg, hanem megint a református. Nem tudom, mi a nevem is sem van, vagy... Nem tudom. És... Aztán... Itt vált a középső harang szólalt meg.
Úgyhogy ja. Na akkor viszont tűdűdűdű. Mi díszhangon szól. Szóval ja. Úgyhogy. Ezzel elindulunk. Ezzel az autóval. Szóval ja. Ezzel elindulunk, ezzel az autóval, és aztán indulunk, nem más, mint Debrecenbe. Nos, na szóval már, sziasztok, én a Lájzsolt vagyok, és most elhattuk Debrecent, de igazán nem biztos, hanem itt vagyunk Debrecen Kismason. Most az van, hogy most ezt a nagy komoly ezt a fát itt ezt a fát itt valahogy most apukám most próbálkozik valahogy, hogy ne ilyen hangot eredsz ki, mert mindig amikor így megyünk, akkor így felkapja a szél, mindig amikor megyünk 50-re vagy 70-re vagy valami, akkor ezt lehet hallani kocsiba belülről, kívül lehet hallani, hogy kattog, mint az állat. Nos, úgyhogy hát szemben itt található a 33-as főút, itt van a kettő tábla szakasz, ami balra kivezett Debrecenbe, a 33-asra, mert Tiszafüred, meg Hortobágya. Szóval Debrecen ott van, mert nem tudom, mennyire látni a fáktól, szóval ja, úgyhogy ott van Debrecen, meg ott van a 35-ös autópálya. Ja, ott van a 35-ös autópálya, ami oda bevezető a 4-es útra szerintem, vagy lehet, hogy bevisz. És hát oda is, és hát igen. A 4-es útra vezet, 4-es fő útra vezet be, úgy Hajdú-Szoboszló felé irányába. Úgyhogy reggel minőtel indultunk, már most már nem volt szél, de most már viccikét már kicsikét támadt, de azért annyira, most nem fúj a szél, most annyira jó idő lett, hogy tegnap is 23 fok lett, mert most is. És most is 23 fok, annyira jó idő van, hogy a pulóver főleg nem is kell felvennem, csak úgy simán, csak úgy, mit tudom én, csak úgy simán, csak úgy azt kéne, hogy pólóba így, kádés pólóba így vlogolok, ennyi. Nos, úgyhogy hát még apukám még kicsiket még dolgozik rajta a fával, hogy legyen, mert nekem rohadtul idegesít, hogy kattok meg csörömpöl, mert én fognám ezt a fát, aztán elvinném a izére, aztán elvinném a terszájtóba, mi a túlóra, de arra elvinném, hogy úgy lenne az igazi. Mert most ezek az autók, meg a buszok, meg mit tudom én, teherszállítók, itt belülről meg itt 70-et menni, innen már kívül már 90-nel, úgyhogy annyiban nem tudunk annyiban menni, csak 80-nal, mint egy busz. Szóval, ja, úgyhogy, na, kinyitott a hátulja. Rohadt életben. Na, szóval. Úgyhogy Tiszafüred lesz az irány, mert ezt a fát itt le kéne vinni, és hát le kéne szedni, és utána remélem, lepakoljuk a cuccunk a törvényre szerintem, vagy Tiszafüredre, tök mindegy hol, és aztán utána meg irány haza, nem más, mint Gyöngyös. Úgyhogy addig az első állomás, vagy a második állomásunk meg Debrecen következik. Most hát Tiszafüred, bocsánat. Úgyhogy na most már hát, most már nem lesz gond, mert én nem bírom a csörömpést, mert akkor megfájdul a fejemtől. Így hiszem, de nem is. Na szóval úgyhogy szóval akkor következik fogunk, nem más, mint Tiszafüred. Nem tudom mennyit ezt hallani a harangot. Ezt megpróbálni.
Nos, azt mondom, gyerekek, hát ennyi is lett már a vlog 8. része, a Rahvány és a vlog 8. része. Tiszafüred, Debrecen, Kismacs, meg Debrecen, meg a Gyöngyös is, úgyhogy úgy lett megcsinálva. Az első lett a tiszafüredi déli harangszó, ami katolikus templomba. Mondjuk egyszer már volt, már többször voltam bent imádkozni az Istenhez, meg ilyesmi, meg apukámmal kicsikét poénkodtunk, hogy hogyan lehet felgyújtani egy ilyen kis chipset, nem tudom ilyen fajtát, ahol itt a közeli boltba itt meg lehet venni, de szóval, úgyhogy holnap fotózkodás lesz, a suliba, a Rákóciba, úgyhogy max jó lesz. Meg ott van a ingyeim, amúgy látjátok, csak most nem biztos, mert sötétedik valamit. Nem tudom, mert valamit nem igazán jó sütik be a nap, és azt így valahogy errefele süt a nap, és azt így egyik az, hogy vagy be van burulva az ég, vagy kicsikét le van húzva a redőnyön, mert a másik redőnyt is fel kéne húznom, mert csak az a három redőny van, és az biztos, hogy nem elég. Úgyhogy ma lassan nekem húzom a redőnyömet, mert akkor már fél nyolckor, mint tudom én, 8 vagy 7 óra körül már sötétedik az egész, de már elkezd már sötétenni. Úgyhogy a tiszafüredi lett az utolsó rész, amit reggel 7 órakor indultunk el, 8 óra körül, és így hallom, hogy hallom a fülemmel, hogy így, és hát főleg távolról a városban hallottam, hogy harangoznak. És aztán így mondanám, tippelek, mondom már mi az, ami mi szól a harangon. Hát pont a református templom szólt. És pont az szólalt meg. Vagy lehet, hogy nem jól fejeztem ezt ki, mert tudom, kettes vagyok a nyelvtamból, úgyhogy se lehet az írásból is, de szépen írom, de picit elkapkodom, elírom a dolgokat, de közben van ez a hibajavító az a radír, mit így tudom radírozni, ilyenek, szóval úgyhogy lehet, hogy muszáj lesz felvennem egy ilyen hanem Minecraft gameplayt, amit Kristóf mondta, az osztálytársam mondta nekem, hogy nekem mondta a suliban, a másik Rákóciban, hogy Zsolti, csinálja már egy ilyen gameplay videót. Hát mit? A Minecraftot. Hát jó van, akkor fogok csinálni, de nem olyan hosszabbat akarok csinálni, mert most lehet, hogy valamit kéne, valamit újítanom. Nem tudom, egy házat újítsak, vagy találkozok egy falusival, vagy valami village-öle, vagy valami ilyesmivel, szóval. Úgyhogy, de az eredeti Minecraft-tal játszok, úgyhogy úgy készüljetek. Szóval, az komoly. Úgyhogy, ez a kedvenc játékom, úgyhogy hát. Minecraftot hoztam. Na persze, hagyjuk már. Te neked a hülyeség azért megy, az neked te. Mert valaki meg szereti a Minecraftot, valaki meg nem, mert olyan kocka, mint a... Pff, nem tudom.
Mint az, ami ott van, az a My Show, izé, hogy hívják, mestremszés, izé, fuckombó, ami ott van fent, ott. Mi ott van fent, ott. Nem tudom, hogy láthatatom, mert sötét van, úgyhogy, hogy muszáj ezt kapcsolom, mert fint van, az látjátok amúgy. Aha. Alakul. Na jó, azért már jó a fint minősége. Még elfelejtettem felkapcsolni a lámpánt. Én még nem látom, hogy izé, hogy mit mutat, hogy hány perc a tizéri. Úgyhogy nyakkendőbe kéne mennem hónap, mert fotózkodás lesz, mert azonban mondtam. Gyerekek, az van, hogy most 17.43 van, nem sok, az egy két perc lesz 3.46, úgyhogy, hogy ja, úgyhogy miért még ezeket én, a Move Milkerbe ezeket én, ezt a cuccot itt összevágom, a Move Milkerbe, Maker szerkesztőjébe, vagy hogyha adod be Premiumbe, vagy valami, akkor, vagy mit tudom én, Full HD-ba felrakom, amilyen izé, hát annyi minőségbe tudtam felrakni, úgyhogy csak Full HD-ba tudom felvenni, mert nem tudom 60 FPS-ben, csak Full HD. És aztán találkozunk szombaton főleg, mert 3 élő videót csináltam. De amúgy egészen nagyon jó lett, három, nem is tudom mennyit csináltam, várjál, mert csináltam 2 darab 1 órást, és 1 darab 2 órásod, meg 3 órásod. Max 4 órát kezdett, az van 3-ban 4-et csináltam azért, nagyon király. Úgyhogy komoly is. Izen egy kis stúdió. Ja, várjál, mert még lehet, hogy van nekem, majd kéne majd ide egy ilyen függön tartó, vagy valami ilyesmi ide, vagy valami, legyen már valamilyen zöld hátterem, vagy valami ilyesmi, mert nekem, hogyha elkezdek live-olni, akkor muszáj ez, csak hát az is pénzbe kerül, szabad. Egy zöld háttér megvenni, meg egy, hát ilyen szobosztot azt én nem tudom, hogy ajánlám, mert nem fér be. Szóval egyszerűen csak úgy így simán, csak úgy ezt egy felkapcsolni, vagy azt, hogy ne legyen ányék nálam, vagy valami, vagy mit tudom én, a kamerámat tudom felrakni a monitornak a tetejére, és aztán úgy live-olok, meg úgy streamelek a... Mert pedig egyszer pedig én streameltem GTA 5-be is, meg Erutrampba is, én streameltem, Minecraftba is, meg Tanki Online-ba is streameltem, szóval úgyhogy marha jó lett a videó, úgyhogy 3-4 like lett, úgyhogy az nagyon király, gyerekek, az fú. Na, szóval gyerekek, úgyhogy 3-4-1-5 van már, mert már elmúlt már 1 perce, úgyhogy már túl sokat beszélek, mert még felvágom az anyagokat, addig még. Hát igen, most a videó az 16-46 perces lesz, tehát szóval maximum, hát maximum, nem tudom, hát maximum, hát nem lett olyan hosszabb a videó, mert hát az volt, hogy hát, majd legközelebb majd izé, majd valami, majd nem tudom, majd lehet, hogy talán nyáron nem biztos, mert nyáron nem tudok felle menni a Tiszafüredre, főleg hát nyáron, mert akkor fesztivál szokott lenni, azaz halasnapok, és közben az már nem ingyenes, úgyhogy tegnap, tavaly se volt ingyenes 2017-ben, mert az is izé, meg kell mutatni a személyigazolványomat, meg vakcinát, meg stb. Úgyhogy ezt nem hallottatok, szóval. Tehát az, hogy a, tehát az, hogy izé, hogy tehát lehet, hogy fizetős volt, szerintem, hogy ingyenes, hogy tök mindegy van mi, és megyünk a másik oldalon, hoppá, most mi van most? Nem erre kéne menni, mert pedig azt mondom, mert pedig ott volt egy őr, aki visszafordított bennünket, mert nem jól felementünk, mert nem lehet menni a gátra. Tehát szóval csak úgy keresztül kell menni a kirakolóvásáron, keresztül végig központnál, vagy mit tudom én hol. Aztán úgy kell végig be kell menni a halastéri kapun,
ami ott vannak ott izék, vannak ott a jobb oldalon szoktak lenni ott a vidámporkok, légvárak, meg stb. Urás csúzzák, meg stb. Dolce, meg serkők. Úgyhogy marha jó lesz, úgyhogy a Well Hello lesz az élő koncertben, már a Mango Rice már véget ért, úgyhogy pedig én annyira szerettem őket amúgy, hogy amikor itt voltak nálam, és így ezzel a telóval felvettem, ezzel a telóval vettem fel őket, de hát eléggel rossz lett a minősége, mert hát 240p-re úgy raktam rá, hogy 60, ezért a full HD-t, full HD-t, 1080p-t, amatom, hát ez durva, de ez eléggel durva, meg ilyen zumbolós, az ilyen kisi, kis cucc. Csak apukám meg azt mondta, mert lehet, hogy lassan muszáj lesz majd másik újabb telómat, mert egy gáza van, hogy meg kell dolgoznom érte. Szóval, hogy meg tudjam venni ilyen telót, egy újabb telót, amit erre a GoPro-t rá tudom szerelni. Tehát szóval azt, amiért köptem azt az életben. Na szóval, hogy ezt a GoPro-t, ha rákötném a telómra, az újabb telóra, mert ez a telóm, ez régi. Szóval, úgyhogy csak akkor tudom felvenni, hogy a fejpántomon van, vagy valami, akkor látom, hogy mit vesz, így nézem lefele, azt így, ennyi. Most úgy, hát ennyi volt, úgyhogy na szóval, szóval srácok, ennyi is lett volna a zsoltodányi vlog 8. része, a Tiszafüred és a Debrecen Kismas és a Debrecen, most hát a Tiszafüred és a Gyöngyös. Ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, és iratkozzatok fel. Szóval, köszönjük teljesen a figyelmet. Sziasztok!